Megnéztük a Marvel új minisorozatát, a Hordlovagot. Hogy mitől más, mint a többi, ebben a videóban megtudhatjátok. Tartsatok velünk! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét a Two Generations csatornáján. Ma a Hordlovagról fogunk beszélni. Ez ugye egy minisorozat a Disney Pluson, ami a Marvel univerzumhoz tartozik. A főszerepben pedig, elég nagy nevek találhatók, olyanok, mint Oscar Isaac, aki ugye a Dűnében, a Csillagok háborúja franchise-ban feltűnt már, valamint az X-Men-ben is láthattuk, igen. Mindennyiunk kedvence. Nagyon bírjuk őt, igen. Ráadásul Ethan Hawke a partnere, aki meg ugye, 35 éve van a pályán, vagy valami ilyesmi. Tehát sok már a lánya is színész, ismerhetjük Maya Hawke-ot a Stranger Things-ből. Igen. Lányok, nektek hogy tetszett a minisorozat? Nagyon jó volt. Én megnéztem egy húzamba végig. Tetszett, vagyis többé-kevésbé. Az első részt egy nappal előtte láttam, de a többit egy húzamba láttam. Tetszett nagyon. Mit tudnál róla mondani? Mitől más, mint a többi Marvel? Szerintem nagyon sokkal újabb, mivel ugye ez az egész egyiptomi feeling újdonságot hoz be az egész Marvel univerzumban, és ugye a főszereplőnek van ez a mentális betegsége, hogy több személyisége van, ez is teljesen új, ilyen nem volt ezelőtt a Marvel univerzumban. De tetszett, hogy ez a szuperhős, az új szuperhős sokkal inkább emberi, mint a többiek. És a filmkészítők pedig nagyon nagy hangsúlyt fektettek arra, hogy ezt az oldalát a dolognak megvilágítsák, hogy ő neki személyiségzavara van, és több személyisége van, és hogy küzd ezzel a betegséggel. Ebben egy kicsit ellent is mondtak az eredeti képregénynek, az eredeti Moon Knight képregénynek, mert az eredeti képregényben nem volt ennyire kihangsúlyozva a szenvedése, az, hogy a több személyiség küzd egymással. Az eredeti Marvel képregényekben 1975-ben jelent meg először a Hordlovag története. Igen, és a történetben a Hordlovagnak 4 személyisége volt, és nem csak 3. A Mark Spector, aztán a Stephen Grant, és ezen kívül természetesen a Hordlovag, és ezen kívül még volt egy másik személyiség is, ami taxisként az éjszakát járta, és füleseket szerzett be arról, hogy hol történnek, és milyenféle bűnügyek vannak készülőben, és ennek a neve pedig Jake Lockley volt, ennek a személyiségének. Na most ez a filmből eddig kimaradt, viszont itt meg hozzájött a Mr. Knight. Igen. Itt amúgy még az is másképp volt, mint a képregényekben, hogy itt Stephen Grant inkább egy ilyen loser volt. Igen. Mert hogy a képregényekben ő inkább Bruce Wayne-re hasonlított, a milliómos playboyra. Igen. Bulizott, és nagyon sikeres volt, és nagyon magabiztos. De szerintem ezt pont azért választották meg, hogy ne legyen olyan sok. Tehát ne azzal tudják összehasonlítani. Igen, mert nagyon sokszor összehasonlították már, hogy nagyon sok mindenben hasonlítottam úgy az eredeti Moon Knight Batmanhez. Igen. És, de ez is szerintem sokkal vagányabb, hogy kicsit ilyen lett a karakter. Szerintem is, bár a Marvel fenek eléggé kiborultak, a Marvel képregény fenek eléggé kiborultak bizonyos változtatásoktól, és volt, aki azt mondta, hogy abszolút nem tetszett neki az egész, mert hogy túl Indiana Jones-os, és kevésbé szuperhősszerű. Nekem konkrétan tetszett ez az irány, amerre elmentek, és szerintem nagyon jót tett a filmnek az is, hogy olyan sok egyiptomi szakértő dolgozott benne. Még Halamavi egyiptomi születésű színésznő, aztán a rendező Mohamed Diab ugyancsak egyiptomi, és egy nagyon sikeres rendező, egyiptomi rendező. A zeneszerző megint csak egyiptomi, Hezam Nazi-nak hívták, és igen, csak jó munkát végzett szerintem. Igen, tehát mindig eltűnt ez az egyiptomi feeling, ez az egyiptomi kultúra, tök vagány volt. Nagyon jó volt. Az is nagyon érdekes, hogy igyekeztek a szetteket nagyon jól megépíteni, hogy ne legyen minél kevesebb zöld hátteres felvétel kelljen, és minél több minden legyen valóban megépítve. Ethan Hawke például azt mondta, hogy egy ilyen szettben, ha nem tudsz játszani, akkor nem tudsz egyáltalán játszani, mert annyira hozzásegít. Persze, hogy átéld a szerepedet. De nem tudom, hogy most azokat a jeleneteket, amiket kint az utcákon filmeztek, azokat nem Egyiptomban csináltak, azokat se úgyse. Azokat green screen előtt csináltak? Nem, átrendezték az utcát. Mert például ezt most azt tudnám hasonlítani, mint amit az izében láttunk, a Halál Níluson. Ugye ottan az egész egyiptomi táj kicsit,
mű volt. Nem élethűnek Igen. tűnt. Itt viszont ahhoz képest, hogy nem voltak Egyiptomban, úgy nézett ki, mint hogy ott lettek volna. Nagyon jól megcsinálták. Amúgy azért nem voltak Egyiptomban, a rendező nagyon szerette volna, hogyha Egyiptomba forgathatnak, viszont hát nem jött össze nekik, mert nem engedték meg tehát az egyiptomi bürokrácia meggátolta őket, egyszerűen nem kapták meg a szükséges engedélyeket a forgatáshoz, és ezért a legnagyobb részt Magyarországon forgattak, Jordániában, Georgiában, úgyhogy, de ahhoz képest nagyon jó munkát végeztek. Igen. Szerintem. Mondjuk meg tudom érteni, hogy nem engedték be őket a piramisokba, nyilván, mert oda nem szabad bemenni turistáknak se, de viszont így, hogy az utcákra, nem tudom. Érdekességek. Érdekesség az, hogy Oscar Isaac hozta be Ethan Hawke-ot a filmbe, úgyhogy találkoztak egy ilyen kávézóba, és nem ismerték egymást, csak a filmekből, meg ilyesmikből, és aztán elmesélte Oscar Isaac, hogy ő játszik egy Marvel filmbe, vagy sorozatba, és megkérdezte ő, hogy Ethan Hawke-nak van-e kedve ott játszani abban a sorozatban. És ebből az lett, ez New Yorkban történt, és ebből az lett, hogy aztán Brooklynban összejöttek újra egy pár tekilára, és ott megtárgyalták, hogy oké, akkor belevág. Amúgy a másik érdekesség, hogy Ethan Hawke éppen azelőtt a Hordlovag rendezőjével, Mohamed Diabbal készült egy kisebb filmet forgatni, és a rendező felhívta Zoomon, hogy figyelj, nem tudok részt venni egyelőre a forgatáson, mert felkértek egy Marvel sorozat forgatására, és akkor még Ethan Hawke-nak fogalma sem volt róla egyáltalán, hogy melyik ez a sorozat, arról meg aztán éppen nem, hogy ő is benne lesz. Igen. Aztán úgy később összetalálkoztak. Amúgy neki nagyon tetszett ez az egész Marvel-es dolog. A Jimmy Fallon Show-ba említette, hogy az a nagyon jó, mivel ő elég sok ilyen művészfilmben játszott, ahol nem ilyen hatalmas blockbuster büdzsék voltak, hanem azért szűkösebb volt a pénz, hogy a Marvel világába kell egy piramis, kapsz 3, kell egy kameradaru, kapsz 5. Tehát, hogy annyi pénz van, hogy a szetteket is olyan gyönyörűen megépítették, erre mondta ő, hogy annyira jó érzés volt ebben játszani. Egyébként neki ez az első ilyen szuperhős filmje az egész karrierje során. Jared Letoval folytatott beszélgetése során egyszer Oscar Isaac azt mondta, hogy ez egy limitált minisorozat, ami azt jelenteni, hogy csak egy évada készül, mint a WandaVisionnek, és hát ez azt jelenti, hogy ugye nem lesz több évad, tehát sorozatban nem találkozhatunk vele, viszont szinte biztos, már keringenek olyan pletykák, hogy valamilyen más módon még viszont látjuk a Hordlovagot. Hát el tudom képzelni, hogy valamelyik következő Marvel filmbe beleteszik. Vagy akár saját Marvel filmet, akár saját mozifilmet kapjon. De mondjuk, hogy cameózna valahol, az inkább valószínűleg tartom, viszont egy saját filmet is. Ő amúgy a Blade univerzumban is feltűnt. A Blade az egy ilyen vámpírvadász volt, régen Wesley Snipes-szal volt egy film róla, még azt hiszem, hogy volt folytatása is, egy ilyen vámpírvadász, és akkor ott feltűnt a neve. A Blade képregényekben feltűnt a neve. De nem mint Holdlovag, hanem mint Mark Spector, aki szakértője az egyiptomi dolgoknak, vagy valami ilyesmi. Véleményünk. Nekem személy szerint nagyon tetszett, ahogy Oscar Isaac játszott. Nagyon tetszett főleg azok a jelenetek, ahol Steve Grant-et játszotta éppen, mert nagyon-nagyon jól át tudta hozni ezt a kétfajta személyiséget. Ugye egyik oldalt ott volt Mark Spector, aki egy ilyen nagyon bátor, nagyon, ilyen antihős, egy ilyen tipikus antihős, aki bátor, aki vakmerő, viszont a másik oldalt meg ott van Steven Grant, aki ebbe a sorozatban inkább egy ilyen kis félénk kis lúzer volt. Kicsit naív. És nagyon-nagyon tetszett, hogy ezt a két karaktert eljátszotta, mert teljesen mások voltak, és mégis látszott, hogy összetartoznak. Oscar Isaac mesélte egyébként, hogy ezeket a jeleneteket a testvérével vette fel. Tehát a testvére ott volt a setben, vele szemben állt, amikor például saját magával beszélt. És a kamera a testvérét hátulról vette, ugyanúgy levágták a haját, ugyanúgy felöltöztették, és így aztán könnyebb volt neki ezt az egészet megcsinálni, viszont mindenki el volt tőle ragadtatva, hogy mennyire jól adta vissza ezt a két különböző karaktert. May Kalamavi is nagyon jó volt. Igen. Ő is nagyon-nagyon hitelesen játszott, és hát Ethan Hawke meg ő meg már nem kell bizonyítson, tehát
már maga, tehát mikor meghallottam, hogy ő meg Oscar Isaac lesznek egy filmben, akkor én már meg voltam véve kilóra. Tehát azt mondtam, hogy oké. Igen, de Ethan Hawke is nagyon jó hozta ezt a gonosz, nem gonosz, talán nem tudom, nagyon-nagyon tetszett, ahogy eljátszotta ezt a kicsit fanatikus embert. Nagyon fanatikus. Kicsit nagyon fanatikus ember volt. Igen, és ezzel kapcsolatban meg ő meg azt mondta egy interjúban, hogy kérdezték tőle, hogy játszik gonoszt, hogy ő nem gonoszt játszott. Ő azt mondta, hogy ő egy szentet alakított, aki meg van győződve, hogy ő egy szent, és hogy az istenekkel közeli kapcsolatban van, és az, amit ő hirdet, az az örök igazság, és béke, és mindent. És ezért is annyira hiteles. Igen. Mert nem egy ilyen gonosz embert játszott, hanem ő egy olyan embert játszott, aki meg van győződve arról, hogy neki van igaza. Igen. Ez a legnehezebb szerintem. Igen, és nagyon jól csinálta. Én imádtam azt a vízilavat, az olyan vízilavas. Olyan vízilavas. Szerintem olyan magányan meg volt csinálva az a vízilav. Az egész filmnek a CGI-ja tényleg világklasszis volt. Értékelésünk. Jó, hát akkor osztályozzuk szerintem. Hanyast adnátok rá? 10. Ez megvan. Gyorsan ment. Eddig ezt tetszett a legjobban a Marvel sorozatok közül. Igen? Nagyon szerettem a Lokit, nagyon szerettem a Falcon and the Winter Soldier-t, de nem tudom. Azért A WandaVision-t még fel se sorolod. A WandaVision-t utáltam, nem szerettem. Szerintem egy óriási nagy katyvasz volt az egész WandaVision. Nem tetszett. Nem azt mondom, hogy nem jó, nekem nem tetszett. Nekem nagyon nem tetszett. Tehát nekem Hát nagyon kicsit őrült, igen. Én nagyon nem tudtam azonosulni vele, mert a Marvel sorozatokban szerintem nagyon az a tendencia, hogy elindítják nagyon erősen, aztán elkezdenek a karakterek fejlődni a különböző részekbe, és a sorozat a season finálé előtt annyira elmennek, annyira összekavarják, annyira minden hülyeséget kitalálnak már, a Lokiban is ugyanez volt amúgy a végén, de a WandaVisionben még jobban, tehát ott volt a legerősebben ez, elmennek hiteltelenbe, elmennek gagyiba általában. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljatok. Iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem iratkoztatok fel. Mindenképp. Nyomjátok meg a csengőt. Kommenteket is szívesen látunk. Igen. Követhettek bennünket Instagramon, Twitteren, Buy Me a Cafén, TikTokon, hallgathatjátok a podcastunkat. A csatornáinkon megtaláljátok az összes linket, ahol lehet minket követni, akár Szupportolni. Addig is üdv a családnak, legyetek jók, ha tudtok, de nem nagyon. Sziasztok! Sziasztok! Hippopotamus. Hippopotamus. It's about the hippopotamus, the most dangerous land animal in the world. Hippopotamus, hippopotamus, hippopotamus. Ow! I'm a hippopotamus. I like swimming, but I'm dangerous. If you get too close to me, I might just bite your feet.